Jöttem nektek most egy ilyen 100 feliratkozós videóval, mert úgy gondoltam, hogy minden ilyen videóban, ahol megköszönöm nektek, hogy ennyien feliratkoztatok rám, elmondok 2-3 dolgot a csatornámról, és akkor ez lesz, és most pedig szeretném összegetni, hogy ez nem az eredeti hangom, hanem egy AI hang. Szóval akkor szerintem kezdjük ott, hogy miért vágtam bele ebbe, hogy mi vezetett ide. Igazából az, hogy több példaképen és videós példaképem is volt, és szerettem is vágni. Akár csak egy videóhoz egy zenét, vagy egy szöveget, ilyesmi. És én azt nagyon élveztem, és így eszembe jutott, hogy lehetne YouTube csatorna. És miért ne lenne? Szóval lett. A következő téma pedig a kommentek. Nyilván volt olyan, ami megbántott, nem is egy, de most már itt kezdek hozzászokni, és egyébként a legtöbb kommentán szerencsére kedves, és ezért nagyon hálás vagyok nektek. Igazából miattatok jutott el a csatornám oda, ahol most van. Az utolsó téma, és ezután még jön egy plusz, az pedig a videóim témái. Szóval mostanában ugye szoktam ilyen K-popos videókat is kitenni, meg hát nem tudom, hogy lesz nekem igen random videók, tudjátok, mint az a ketszájos, melyiket nem ismered, meg a pancake, meg ilyenek, szóval nem tudom, lehet, hogy most már ilyen, hogy mondjam, olyan, aminek lesz egy központi témája, például K-pop, de írjátok meg kommentbe, hogyha nem szeretnétek. Szóval az utolsó, és az utolsó, amit még el szerettem volna mondani így a videóim témái körben, az pedig az, hogy régen néztétek, hogy ez az egyik legtöbb megtekintésű videóm, a Six Seven-es. És szeretném tudni, hogy ilyen random mémes videókat szeretnétek még, hogy kirakjak. A plusz pedig, hogy van egy kis testvérem, és ő is videózik, és most be fog mondani ennyit, hogy sziasztok, és utána még elmondok pár dolgot. Sziasztok! Utolsó szavaim pedig, hogy még a nyár utolsó részeiben élvezzétek ki, hogy szabadok vagytok, hasulisok vagytok, hogyha pedig, hát, nagy valószínűséggel felisok vagytok, és ha szeretnétek, iratkozzatok rá is, csekkoljátok le a profilját, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok, puszi!